Szia, mondd el, hol vagy, oda megyek, beszélnünk kell. 5 percet kérek tőled, és elmegyek. Szeretnélek látni, és tudni akarom, hogy miért tagadtad le azt, hogy a testvéred vagyok. Örülök, hogy látlak, hiányzol nagyon nekem. Mondd el nekem, kérlek, miért nem keresel? Ne haragudj, testvér, hogy nem kerestelek. Azt hittem, a pénzben meg lesz mindenem. Rájöttem már régen, hogy semmit nem jelent. Nem marad senkim, csak te, bocsáss meg nekem.